Hát ez... Haver! Maga Dick Ritchie? Ismeri Clarence Worley-t? Igen. És tudja, hogy most hol van? Igen, azt is tudom. És hol van? Ott van a Beverly Ambassadorban. És az hol van? Hát... mennek? Nem, igen, lefelé. Le a partra. Nem akarnak szippantani egyet. Szóval lemennek a Beachwoodon, mennek egy kicsit, aztán jobbra kell fordulniuk, értik? Aztán mennek és mennek és mennek.